Mobil gátak és hagyományos földgátak épülnek a Duna visegrádi szakaszánál. A folyó áradása miatt az utóbbi 12 évben négyszer alakult ki rendkívüli helyzet ezen a részen. Utakat és házakat öntött el a víz. A több mint 1 milliárdos beruházás uniós és állami forrásból valósul meg. A tervek szerint egy éven belül át is adhatják. Gyerekek játszanak a parton, a Duna visegrádi szakaszánál. A folyó melletti utakon pedig zavartalan a közlekedés. Így nézett ki ugyanez az út egy korábbi árvíz idején. Ha megemelkedik a Duna, sokszor járhatatlanná válik a 11-es főút. A tavalyi rekord árhullám idején 2 nap alatt annyi víz folyt le Visegrádnál, amivel teljesen meg lehetne tölteni a Balaton medrét. Doppergés jelezte, hogy egy év múlva már nem jelenthet gondot a településnek az áradó Duna. Elkezdik ugyanis építeni a Visegrádot védő gátrendszert. Lesz hagyományos védmű és mobilgát is. Utóbbit, ha emelkedik a vízszint, nagyon gyorsan fel tudják majd állítani, és az építkezéshez a korábbinál sokkal kevesebb emberre lesz majd szükség. Míg mondjuk a tavalyi évben 5-600 ember folyamatos, durván egy heti munkája volt szükséges ahhoz, hogy a megnyugtató árvízvédelmi szintet és biztonságot kiépítsük, így most, ahogy az előbb említettem, 2-3 nap alatt 8-10 ember várhatóan ezt el fogja tudni végezni. Szentendrén tavaly már éles helyzetben is jelesre vizsgázott az ottani mobilgát. Több mint 8 méteres vízoszloptól védte meg a történelmi belvárost. A kormány célja, hogy folytassa a védművek megerősítését a legveszélyeztetettebb szakaszokon, és több víztározó építését is tervezik. Tavaly tapasztalhattuk, hogy amikor jött az árvíz, akkor átok volt a víz, aztán amikor pár hónap múlva asszály volt, akkor mennyire jó lett volna, hogyha a mezőgazdasági területeket öntözni lehessen. A megérkező vízmennyiséget, tehát víztározókba szeretnénk terelni, és onnan a mezőgazdaság céljaira hónapokkal később felhasználni. A visegrádi több mint 3 kilométeres védmű és a mobilgát egy év múlva készülhet el. Az 1,3 milliárdos fejlesztés 85%-át az Európai Unió finanszírozza.